Fúj. Ez be kellett. Majd megódott. Sehol. Majd jössz. Miért álltál meg? Jézus fa... Hopp, tilosba álltam meg. Na. Ez mindig jó. A tököm. Szépen megálltam. De jó vagy. Vigyázz! Vigyázz! Most 100 000 De- ember jön szembe. Mit műv? Na, Anyád! Hogy történnek dolgok. Miért Mögötted. jönnek szembe sába? Ez rend. Menjél már 110-et, mert nem szeretnék lassítani. Menjél! Menjél! Á. Megint... Jézus Mária, hallod? Anyád, mit mentettem? Padlógázzal mondjuk elég netsz volt. Nem jön senki történelmet. Húha, kis drift. Hát még a driftem messze volt, de... Hát most És el. itt merre? Itt merre? Menjél, Jobbra. bro. Jobbra. Igen, balra amúgy. Ez az egyenesen. De jók vagytok. Persze, gyertek 600 000-en, hát ember. Mr. Wednesday. Jó, bejövök, le vagy szarva. Azt hittem valami csuklós busszal jön. Fú, de szétadnám, csak vigyázz, előznek. Menjél már! Akkor kielőzlek. Szállj! Menjél, nem elő... Jaj, neked mentem, Jaj. bocs. Jaj. Akkor kis rükém. Na jó, kinézek egy picit. Hopp! Ne nézz ki! Mi, valamire vágnak ki? Segít. Beléd menjek, ez Oh shit! Oh, sırayla gitti ya. Abi, very much. Memnun oldum demek. Tudod milyen nehéz ezzel a szarral elindulni? Nem tudod. Nem vesz be úgy kamion. Win. Anita Max win. Beelőzi a palit, de hogy így mindkettő belém. Mondjuk a Winter modot én is kipróbálnám. Jó. Te hova mész? Te nem láttad ezt? Valamit láttam, de pont így az áoszlop ott volt. Úristen, mi ez? Ember. Nem Hát most értem. várhatok. Leállja? Jó, kijövök, le vagytok. Ajjaj, na ez baj. Ez valami hó volt. Jézus! Hát, öcsém. Hú, de szépen kikerült el. Jaj, betöbb per Fox. Hát ez nagyon jó. Most tudom, melyik irányba kell menni. De jó, ez a belém jött, véletlenül is tudják hátrébb menni. Hát kielőzöm Megyek ezt a tovább. palit meg. Hát akkor Jézus Isten, mi történik itt? nem. Ott felborult meg. Rám borult, ja. Állj meg! Jó, bement oda, hogy miért. Jézusom! Hát, de miért mindig én szopom meg a faszt? Hát ezt nem hiszem el. Gyere meg, vállá. Hány százalék? Gyere megvárok, az bejön elém.